Sziasztok, én Norba 111 vagyok, és ő itt a barátom. Sziasztok, PC Alan vagyok. Igen, és hát gondoltuk készítünk nektek, vagyis hát ez a leges-legelső videónk, tulajdonképpen videónk, mert hogy hát jó, mert PC Alan, vagy Alan, már Ellen lesz mostantól, már csinált videókat, és én egy új videós lennék, és megkértem, mivel a barátom, hogy segítsen az első videómban egy picit, ha valamit rosszul mondani, segítsen, mert ugye hát hát mindenki izgul talán, ha az első videóját veszi. Úgyhogy álljunk is neki. Ne putkos! Jó, csak most megyek fáért. A Minecraft ugye kockákból áll, de nem is ragoznám tovább. Itt egy fa. Jaj, bocsánat, kérek. Picit kohogok. Hát, egész jó játék ez, hát nem is egész jó, nagyon jó, reméljük ti is kipróbáljátok. Folyamatos frissítés alatt van. Igen, folyamatos frissítés alatt áll. És tulajdonképpen azért készítjük ezt a videót, akinek megtetszen ez a játék, az ugye nézze meg, és tanuljon belőle valamit. De ugye nem fogunk tudni mindent elmondani, mert ugye hát 10 percben nem nagyon fér be. 15 percben. De Bandicam-mel csak 10 percet lehet venni. És ugye csak így sütöttük a tölgyfát, itt a inventoryba. Van ez a nagy inventory, a hátizsák, és van a kis inventory, ahol kéznél lévő dolgokat, tehát hogyha mondjuk ide rakjuk a kis inventoryban, bemutatom úgy, hogy berakom a 4 fát, egy marad nálam, itt lehet a páncélokat amúgy, ez itt a skinünk, hogy néz ki, nekem persze nincs skinem, mindenki így kezd, hogyha elkezdi a Minecraftot, saját magunknak kell megcsinálni a skint, Ellen tudja melyik weboldalon. Mine shoes. Igen, miner needs cool shoes. Igen. És szerintem csinálunk valami olyan jó dolgot, hogy oda néz. És így mindjárt. És új videót kezdtünk, bocsánat, hogy szakadott a Norbának a hangja, mert a nagy képernyő miatt egy pillanatra megállt a videó. Igen, arról nem tehetünk. Hát, ugye én még kezdő vagyok, hát én irányítom a gépet, Ellen csak segít nekem. És hát álljunk is neki, ugye ez itt a barkácsoló rész, ahol, na mindegy, lényeg az, majd lesz egy survival sorozatunk is, ahol elmondjuk a survival-özés színját, bínyát, ez tulajdonképpen hogy él túl az első napodat, arra fog szólni. Hogyha berakjuk ide a tölgyfát, egy tölgyfából 4 tölgydeszkát nyerhetünk ki, ugye, hogyha berakunk 4 tölgyfát, lesz 16 tölgydeszkánk. És Norba úgy vette ki a tárgyakat egyből, hogy megnyomta a shiftet, és úgy kattolt rá. Nyomva kell tartani a shiftet. Virágot. Csak azért nem érne. Ugye, Ellen? Adjuk oda a birkáknak, ha adnak érte szőrt. Szőrt? Jó van. És akkor, hogyha ebbe a barkácsoló részben minden részre rakunk egy tölgydeszkát, akkor kinyerhetünk belőle egy barkácsasztalt, és szerintem nem tudom, hoppá, jaj, sikerült leesni. Ez itt a víz. És van cukornád, az még jól jöhet nekünk, ugyanis ez a papírkészítésben, és aztán a későbbiekben egy könyv, és könyv és még milyen készítés. Azt se felejtsd el, milyen könyv. Azt se felejtsd el, milyen könyv, mert kétfajta könyv van az írható könyv és van a sima könyv. Azt nem tudom, hogy lehet készíteni az írható könyvet. Egy toll, tinta és bőr, vagy könyv. Bőrrel érvekes. Hát a bőrre kell csinálni ebben a sima könyvet. Most, mit akarok mondani? Homok is lényegesnek nekünk, ugyanis majd a későbbiekben jöhet az égetés, amit az első nap ülésében nem fogunk bemutatni, csak a survival sorozatban. Azt, hogyha kiégetjük, lesz belőle egy, na mink lesz? Mit égetünk ki? Mert nem figyeltem, bocs. Homokot. Ja, hogyha homokot kiégetjük, akkor üvelyet kapunk. És az üveg, hogyha ugye ez már inkább csak a dekoráció részhez tartozik, de hát ha valaki szeret szép házat építeni, mikor ezt élő módba, és sikerült itt találnunk szenet most, az viszont jó. Ellen, elmondod nekik miért jó az? Azt először is azért fontos, mert fényt ad, hogyha craftingolnak fákját.
Igen, azt egy bottal tudunk megoldani, amit én mindjárt demonstrálok, ugye még ezt nem tudom kijutni, az nekem szükségem van először egy facsákányra, jó csákányra, amikor egy facsákányra. Ha 2 tölgydeszkát egymás alá behelyezünk, kapunk egy botot, és botot. És szerintem kéne craftolni egy kardot is, hogy gyorsabban le tudjuk ölni a bárányokat, hogy kapjunk bőrt, vagy szőrt. Igen, gyapjút. És így el is készíthetjük, ugye ugyanúgy, mint a deszkát előbb. Most a botokat helyezzük el, így fölé pedig 3 tölgydeszkát. Így lesz egy facsákányunk, meg is csináljuk a kardot. Tehát nagyon sietünk. És itt is vannak közelben. Állatvédők vagyunk, de ez muszáj a ez nem. Hát akkor haragszik, bocsánat. Csak virtuális. Tényleg? Na nem mond. Jó, hát az mondjuk jó. Tényleg igazadban egyszerű karddal megölni. Hát mondjuk miért is nem. Miért ne lenne egyszerű? Igen, tehát hogyha mondjuk így föld alá építetek bázist vagy házat, tehát helyet, azt nehéz megtalálni, muszáj lesz körbe fákjáznotok. Ugyanis csak, hát úgy lesz, annyira biztonságos. És én már alapból el is készítem az ágyat. Ugye 3 gyapjúból, tök mindegy milyen színű, így az alábbiak, most nem fogom mindet végigmondani. És van is egy ágyunk, lehelyezzük. Hoppá. És akkor szedjük ki a szenet, én szerintem. Szerintem. Jó. A csákánnyal kiütök 3 darab követ, amiből 3 törött kövem lesz. A macskakő. Hát igen, macskakő, zúzott kő. Amit ugyanúgy fel tudunk használni csákányhoz, csak most már ez esetben kőből készítjük el. Korszerűsítjük az eszközeinket. Igen. És ezzel most már, hát, ezzel most már kiüthetjük a szenet, mert hogyha a facsákánnyal dobjuk ki, akkor nem adja ki az ércet. Facsákánnyal szenet lehet bányászni, Norba. Szerintem nem lehet. Próbáld csak meg. Meg lehet. Csak felszedem azért, ha esetleg el is tűnne, akkor legalább egy minimum legyen. Igazad van tényleg. Na mindegy, kőcsákánnyal gyorsabb. Ez igaz. És tovább bírja a kőcsákány. Igen, és ugye hatékonyabb. És majd az izgalmas részek azok lesznek, amikor lemegyünk a bányába, barlangokba, ahol megszerezhetjük magunknak az érteket. És fel is szedtünk minden szenet. Most van 5 darab kövünk, azzal szerintem meg is csinálom a talajt. És ugye hát mindjárt itt az éjszaka, és a videónak is hamarosan vége. Kb. Ennyi kell ahhoz, hogy túléld az első napot. Hát köszönjük, hogy megnéztetek minket. Vagy kell még valami jelen? Még szerintem a torcsot mutass meg, hogy hogyan kell craftolni. A torcsot, a fákját. Igen, ugye van 3 darab botunk, fölé, ugye mert 3 darab botunk van, fölé rakunk 3 darab fákját, egy bot és egy fákja. Szént. Vagy, bocsánat, szenet. És hogyha egy botot így lerakunk, és egy fákját, vagy egy szenet, kinyerünk belőle 4 darab fákját, de ugye nekünk összesen 3 van, most már csak 2. Így most van 12 fákjánk, tulajdonképpen ez itt a fákja dolog, és még, és nincs elég fa. Na mindegy, akkor ezt a Survival sorozatban bemutatjuk, hogy kell ládát készíteni, és minden ilyen jó dolgot. Köszönjük, hogy megnéztetek minket, barátom, PC Alan, és én pedig Norba 111 voltam. Köszönöm, hogy megnéztetek minket, remélem legközelebb is ugye megnéztek, és ha bármi kérdésetek lenne, írjátok meg kommentbe, és hát körülbelül ennyi volt. Pixel csákány. Sziasztok!